de hát, na mindegy, ez meg kell ilyen technikai megoldások, viszont akkor el tudjuk kezdeni a három tag első adását, Mhm. mint olyan, hivatalosan. A három hímtag. A három hímtag, úgy, mint Tamás, Gergely és Attila, a három tag, de azért legyen Nikó, Geri és Emi kódnéven jó, tehát ahogy ismerjük egymást, és hozzunk két fantasztikus témát a mai napra. Úgy rögtön csapjunk bele a lecsóba szerintem, nem? Na mivel kezdünk? Hát szerintem kezdjünk a tarthatatlan hazugságokkal, ugye, ami fantasztikus. Tarthatatlan. Bocsánat. Várj, csak egy kedves kollégánk éppen meg akar fulladni. Elnézést. Na, tehát hogy kezdjünk ezzel Készenlétben van a lélegeztetőgép. Szóval kezdjünk ezzel a Amit a fantasztikus köcsög kormány dobott ki, megvett a drága pénzt, azt kidobták, bazd meg. Nekem itt van kettő. Nem tudtam, hogy vastidőket vettek, bocsi. Szóval nézzük ezt a fantasztikus tarthatatlan Zoltánt, a Tisza párt alelnökét, aki ugye eléggé komoly mértékű hullámot zavart és kavart itt a legutóbbi kijelentésével, ugye, amit hát azóta, legyünk őszinték, de vírusszerűen elterjesztett a jobboldali média. Megpróbálom, kiírtam ezt az idézetet szó szerint, hogy tudjunk rá valamit mondani. Nagyjából ez a beszélnünk kell róla, de nem beszélhetek róla, mert ha beszélnénk róla, akkor lebuknánk. Hát mert tipikusan az egyik olyan probléma, ami ugye nem tudom ki mindenki veszi ezt most föl, ha valamit most mondok, ezt össze lehet úgy rakni, hogy ebből akár bukás is lehet a választáson, mert hogy elmondom, mert tanulságos, és azért mondom, nem fogok mindent elmondani, mert akkor megbukunk. Tényleg bukok. Tehát ez a kijelentés csomag volt az, ami, ha jól tudom, azt hiszem a kronológiai sorrendben ez volt, azt hiszem az utolsó ennek a Tisza-adós balhénak, mert azt hiszem, ugye, ha kronológiailag veszük, akkor legelőször ugye az Indexre szivárgott ki egy Tisza gazdasági kabinet állítólagosan által készített dokumentum, ami ugye azt tartalmazta, hogy progresszív háromkulcsos adót fognak bevezetni, ezt ugye a jobb oldal elnevezte Tisza adónak, ment erről a kamuzást, letagadták, aztán utána hát mégiscsak kénytelenek voltak elismerni, hogy ez tényleg így volt, és akkor ezt fejelte meg még a Tar Zoltán ezzel a kijelentésével. Hát erre mondjatok valamit. Hát tegye föl a kezét, aki progresszív. Igen, ott látok pár héját a hátsó sorban, aki az egykulcsosra szavazol. Az, aki az egykulcsos, az héja. Az héja. Egyébként, hogy hívják ezt a csókát, aki ezt a kérdést föltette? Aki az adószakértőjük lesz? Nem tudom, hát ez a Tar Zoltán volt igazából, aki ezt nem. A mellette levő fehéringes krapeknak, én megmondom őszintén neked, hogy meg nem jegyeztem a nevét. Én rámentem a LinkedIn-en a profiljára, és megnéztem, hogy mi a hobbija például, amit ugye ott kitette magának, hogy van is egy honlapja, ugyanaz a hobbija, mint a semmilyennek. Képzeld el. Ő is nagy vadász. Hát ugye, és legyünk őszinték, ugye a vezetőség... Gondolom, ezerre kritizált semmilyen akkor, nem? Vagy? Én a semmilyenek a vadászatát kritizálnám. Tehát igen. Tehát szerintem az egy olyan pontja a semmilyennek, ami támadható. Az, hogy ő erre nagyon veri magát. És ugye volt is egy-két botránya is, amit kajált a baloldali ellenzék. És szerintem joggal. Na jó, de srácok, mondhatunk ilyet, hogy ha én erről beszélek, akkor megbukunk? Nem, tehát degenerált. Szerintem kamera előtt ilyet nem érdemes mondani. Tehát meg olyat se lehet mondani, hogy utólag, jaj, nem néztük meg rendesen, tüzetesen azt a felvételt, mielőtt kiraktuk. Hát ilyeneket nem mondunk, baszki. Egyébként egymás után, tehát Koller Kinga, Tar Zoltán egymás után igazolják azt,
azt a Poloska, bocsánat, a Magyar Péter általi megállapítást, hogy agyhalottak az emberei. Teljesen visszaigazolják, tökéletesen. Mi van azzal a tézissel, amit ugye felállított itt a Magyar Péter legutóbb, azt hiszem, hogy a Köcsei pikniken kérdezték meg tőle, hogy mit szól ezekhez hát nem tudom, most elszólások, vagy inkább nyilatkozatokhoz, és ugye ő azt mondta, hogy itt nem képzett politikusokról van szó, nem olyanokról, akik ugye képzéseken vettek részt, akik ideológiailag össze lettek csomagolva és rakva, és hogy ez egy emberi dolog, hogy lesz még a választásokig még sok ilyen elszólás. De hogy ez egy emberi dolog. Hát szerintetek, hogyha valaki politikusnak áll, Nikó, most őszintén, mondhat ilyet, amiért utána később ilyen szinten magyarázkodnia kell? Magyarázkodik mindent, tehát másodperccel később letagadja. És tagad, jó. Így, de hála Istennek ez azért, akik nem teljesen elvakult Magyar Péter hívek, vagy nem teljesen elvakult Orbán gyűlölők, azért szép lassan azért kezd úgy mindenkinek felderengeni, úgyhogy csinálják ezt, tök jó, mert műsornak tök jó, és egyre biztosabb az, hogy ebből nekik számukra nyereség nem lesz. Hát most koptak a számok, még a mérések szerint is. A Medián csinált most ugye mérést, és ártott nekik. Még a Medián is azt mérte. Persze bármit hazudhat a Medián, teljesen mindegy, miket mondtam. Pedig szerintük 6/3 lenne. Ne, most éppen azt állította a Mediános Hán Endre, hogy bizony koptak a számok a Fidesznél, a Tiszánál. Én ezt abszolút megértem, tehát ezek a vastüdös kollégát, ha megvárjuk. Szóval ezek a megnyilatkozások, ezek a kinyilvánulások, ezek az információk, meg ez az egész viselkedés, amit ők csinálnak. Tehát valahogy nem tudom, hogy ez mennyi ideig tart ki, mert ugye az ellenzék most teljes mértékben abban van, hogy ezt ők elnézik nekik. Csak azért, mert hogy ugye rendszerváltást szeretnének, azt szeretnék, hogy az jelenlegi rendszer ugye ez bukjon meg, tűnjön el, és ők ezért mindent elnéznek a Magyar Péter és kompániájának. Vallási fanatikusok, és a Magyar Péter pedig abszolút a messiás. És hát ezért... Dark Zoltánhoz tartozik ugye ez a kijelentés is, hogy választást kell nyerni, és utána bármit lehet. Most ezt egy választónak, hogy szerintem egy normális választónak, akinek azért mondjuk van némi sütnivalója, vagy csak egy józan paraszti esze, az mennyire tudja ezt legitimizálni, ezt a kijelentést, hogy igen, én akkor elmegyek és szavazok rád. Nem kell hozzá nagyon vágyfül, hogy kihald ebből, hogy mire készülnek. Gyerekek, azt mindig alábecsüljük a gyűlölet kampányoknak az erejét és a hatékonyságát. Tehát még a legértelmesebb jeinkkel is megeshet, ha egy pillanatra a jobb oldalt nézzük. Az Izrael kérdés kapcsán, hogyha annyira be vagyunk uszítva valakik ellen, akkor meg a félelem, meg ezek a dolgokkal manipulálnak, akkor sajnos... Tehát én a liberális barátaimra, akikkel én régen nagyon jóban voltam, még büszke voltam, hogy ők a legjobb barátaim, és egy csomó mindenben tényleg tök értelmesek, és hasonló a véleményük, de egyszerűen hát ugye a legdurvább gyűlöletkampányt azt a baloldal nyomja. Azt a baloldal folyamatosan megállás nélkül, tehát azokról beszélünk, akik, hogyha más nincsen éppen, tehát mindenben hazudnak és csúsztatnak, mindenben. Egy évtizeden át, miért ez a orosz-ukrán, meg ez az arab helyzetben egy kicsit úgy elmerültem, de 10 éven át én ugye csak a magyar politikával foglalkoztam, és vitatkoztam Charlie Kirk módjára, nyugodjon békében, mindenkivel, minden komment szekcióban nekem vitáznom kellett. És tényleg az agymosottság, meg a beúszítottság olyan mélységeivel találkoztam, olyan emberekkel, akik ismerek személyesen, és egyszerűen nem semmilyen nyoma, semmilyen mutatott arra, hogy ő megvett ember lett volna, vagy ő szándékosan hazudott volna, de
egyszerűen tök mindegy, Putyinnal vagy Orbánnal kapcsolatban bármi följött, tök mindegy hány oldalról cáfoltam meg. Ez egy informatikus csávó, és nem egy szóiboly, egy feketeöves karatés gyerek, dzsicuzott is, minden, tehát az edzéséről ismertem, tehát ilyen két lábon azért úgy tűnt, hogy stabilan áll a gondolatiságában a földön. De ha Orbánról, vagy Putyinról, vagy bármi ezzel kapcsolatos dolog jött föl egyszer, és a beszélgetésnél, bocs Nikó, de ennek a beszélgetésnél az észérveknek, vagy a tényeknek nem volt hajlandó behódolni? Tehát, hogy te mondtál... Tök mindegy, hogy mit vágott hozzám. Igen? Én azt 3-4 oldalról megcáfoltam, külföldi, nézd itt, ebbe ezt írják, abba azt írják, abba azt írják. És soha, sajnos ez ilyen valami 3 éven át, vagy nem tudom, meddig nyúztuk egymást. Én már kezdtem belekattani, hogy egyszer hogy tudnám megértetni vele. Mert olyan volt, mint az angolna. Tehát így az, hogy beleállt a vitákba, de az, hogy egy konklúziót vonjunk, ami nagyon fontos szerintem, bármilyen vitában, hogyha nincsen a végén, nem vonunk közösen egy konklúziót, hogy oké, ebben most akkor lehet, hogy nem volt igazam, vagy ebbe nem húzzuk a stigmákat, akkor az egész tök felesleges volt, hogyha ezért nem is szeretem annyira feltétlenül ezeket az internetes vitákat, ahol egyszer csak válasz nélkül eltűnünk. Ezt most, hogyha összeülünk ketten, akkor azt úgy nehéz lenne, nem? Tehát, hogy így mondok valamit, és akkor csak egy ülasz pislog. Úgyhogy ezt minden vitázónak ugye általában ajánlom, hogy csak úgy érdemes belemenni, hogyha hajlandók vagyunk arra, hogy akkor végén levonjuk egy konklúziót, és hogyha esetleg nem nekünk van igazunk, vagy a másiknak egy kicsit stabilabb az évrendszer, akkor legalább mondjuk azt, hogy hát jó, csak annyit ki tudunk mondani, hogy hát lehet, hogy akkor ebben nem nekem volt igazam, lehet, nem, aludjunk rá egyet, de minden esetben, ha már ennyit el tudunk ismerni a másiknak, vagy nem is a másiknak, vagy nem az egóról szól meg a másikról, hanem hogy ugye a vita, ha már belementünk abba, hogy itt túráztassuk egymást, meg egymás idegrendszerét, csak úgy érdemes, hogyha ezt az elején leszögezzük, hogy hajlandóak vagyunk mind a ketten arra, hogy ha úgy alakul, nincs akadunk, azt elismerjük. Ezzel nagyon sok, picit egy ilyen hozzáállással nagyon sok vitának a méregfogát, hogy is fogalmazom. Tehát a sok partalan vitát egy picit értelmesebbé lehet tenni, és egyébként óriási szükségünk lenne rá, hogy az emberiségnek itt az evolúció folytán, hogy egy kicsit azért ebben is fejlődjünk. Szóval úgy gondolod, hogy a magyarországi vitakultúra az el fog bármikor is arra a szintre jutni, hogy ne egy ilyen Kújjaféle egészségügyi vitában, ugye, tehát legyen részünk, ahol, tehát ez minősíthetetlen volt, legyünk őszinték. Az mindennek a legalja volt. Tehát az mindennek a legalja volt, de ráadásul, amit most te mesélsz, Nikó, az nekem kb. Úgy jön le, hogy ez a végén egyetértünk abba, hogy nem értünk egyet. Tehát, legalább a gyűlölködés ne legyen. Tehát, hogyha nem tudsz a számodra egy fontos nézetet, vagy egy fontos információt, tényt átütni a másik oldalra, hát az szerintem az borzasztó. Tehát mert attól, hogy nekem van mondjuk, vagy neked van egy politikai nézeted, az korán sem biztos, hogy az jó. Vagy az, nem azt mondom, hogy helyes, vagy helytelen, hanem inkább az, hogy jó. Tehát lehet egy balosnak is igaza mondjuk bizonyos dolgokban, amit aztán ugye egy jobb oldalnak is ugye mondjuk azért, de valamilyen szinten, ha olyan, akkor azt vagy el kell fogadni, vagy legalább azért el kell rajta gondolkodni, nem? Tehát, de ha ezt nem kapod meg kölcsönösen a másik oldaltól, Geri, akkor szerinted? Igen, de az a helyzet, hogy tehát amiről a Nikó beszél, hogy nem tudsz félórás vagy 2 órás vitában meggyőzni valakit, akinek az agyát évtizedes agymosás érte. Tehát itt tehát szembe megyünk, vagy szembe mész ilyenkor a teljes évtizedes médiagépezettel, ami kialakította ezekben az emberekben, egyébként jobb és baloldalra igaz ez, tehát ezekben az emberekben ezt a hardcore, meggyőzhetetlen, teljesen mindegy, hogy hogyan érvelsz, ők egyszerűen vallásos hittel, fanatizmussal hisznek valamiben, és attól eltántoríthatatlanok. És van egy réteg, aki gondolkodik, megpróbál kritikusan gondolkodni, jobb és bal irányba, teljesen mindegy, talán ezek a
az oldalak ugye meg is szűntek, globalista van, nemzeti van. Sőt, most már valaki kimondta talán, hogy el is kell ezeket felejteni, jó oldal van, és rossz. Ajjajajajaj. Az egy nagyon-nagyon-nagyon jó definiálható, hogy mi a jó és mi a rossz. Igen. Igen, tehát az nagyon jó csoportosítás. Angolul jobban hangzott, tehát hogy van a good, a jó, igen? És van az evil. Hát az inkább a gonosz, az inkább a gonosz. Igen. Igen, rosszul idéztem, van a gonosz. Jó. A gonoszszal kell nekünk az a baj, hogy a balosok sokkal jobban be vannak uszítva, mert hogy Malcolm X-et idézzem, mert ez nem egy mai dolog. És hogyha a Churchillnek ezt a mondását is pillanatra felidézzük, hogyha 20 évesen nem vagy liberális, akkor nincs szíved, hogyha 40 évesen nem vagy konzervatív, akkor nincs agyad. Mindenki lázadónak születik a rendszer ellen. Én is, hogyha nem is így nem is kinyilatkoztatva, de nekem is inkább liberális volt a gondolkodásom még fiatalon. Aztán ugye elkezdtem így jobban figyelni a dolgokat, meg egy kicsit jobban a történelmet is. Rá kellett, hogy jöjjek azért, hogy az haladók azok tényleg túl gondolják, túltolják. Erre a legjobb példa, hogy hívják a 7. kerületi Pógit, aki rémisztő keresztény hetero szörnyeknek, vagy minek nevezett minket, lényeknek. A Niedermüller. A Niemand Müller. Tökéletesen benne van a haladóknak ez hogy túltolják egy kicsit, meg túlgondolják, tehát hogy ő azt mondja, hogy nem az a demokrata, aki a többségnek az érdeke, hanem az az igazi demokrata, aki a kisebbségnek. Érted? Tehát, hogy annyira önfeladó lenne a többség, hogy akkor mi annyira demokraták vagyunk, hogy a kisebbségnek, de nem, mert ha a kisebbség érdeke van érvényesítve, az nem demokrácia, definíció szerint. És tényleg ebben olyan gyönyörűen benne van az egész haladó, degenerált kreténség. De az a baj, hogy tehát ugye Malcolm X így fogalmazott, hogy a republikánus és a haladók, vagy a liberálisok között az a különbség, és ugye a fehér liberálisnál nincsen veszélyesebb, és itt természetesen nem az átlag szavazó polgárokra gondolt, hanem a vezetőkre, a politikusokra. A fehér liberális, aki úgy tesz, mintha barátod lenne, de közben ugyanolyan gyökér, mint a konzervatív, de a konzervatív az legalább úgy megmondja pacekba, hogy mi van. És ez a hipokrata képmutató dolog igazából, Nikó, nem? A hazugság, a sunyiság, és hogyha más nincsen éppen, mást nem tudnak éppen kitalálni és hozzánk vágni, miközben mindent kiforgatnak, akkor jön ez az antiszemitázás, a rasszistázás, ahogy 1943-ban volt kiadva Amerikában kommunista direktívában, ki volt adva, hogy mindenki, aki velünk szembeszegül, és már nagyon idegesítő, azt kezdjük el szépen antiszemitázni, meg rasszistázni, hozzunk létre ilyen demokrácia, meg ilyen szervezeteket, akik majd ezt így hitelesítik, meg minden, és akkor, hogyha addig minél tovább súlykolunk valamit a köztudatba, az előbb-utóbb tényé válik, és erre a legjobb példa nekem egy rokonom, egy liberális leányzó, aki egyszerűen nem tudom, hogy azóta változott ez valamit, de elég sokáig, hogyha csak úgy elkezdted azt a szót kiejteni, hogy Orbán Viktor, körülbelül a B betűnél ilyen reflexzerűen, ilyen fasiszta náci! Úgyhogy, és értitek, ez a nácizás, amit így már így annyira hozzászoktunk, de ez egy nagyon durva dolog, amikor valakit nácizol, tehát a világ leggonoszabb embereihez, meg Hitlerhez, népirtókhoz, gyilkosokhoz hasonlítod folyamatosan. Úgyhogy és ezért egyébként, amiért talán egy kis felmentést tudok adni, vagy próbálok olyan ismerőseimnek, akik így oda csapódott ezekhez még régebben a Tordaival fotózkodott, meg a Kunhalmival, meg ilyenek. Egy barátom, akit egy értelmes és jó indulatú csávónak tartottam, de egyszerűen, hogy ezekkel ment, meg itt menetelt itt, amikor a kisebbség felvonult, amikor a Gyöngyöspatai 100 millióról ment itt a vita, és így addig kérdezgettem, meg próbáltam nem sarokba szorítani, de hogy te hogyan érthetsz ezekkel együtt, ezt hogy vállalhatod? Hát itt
és végül is kiszedtem belőle, hogy lássak, ne csak nézzek, és hogy ő hát is segít nekik, és akkor neki is segítenek. Tehát, hogy ő ezt pénzért csinálja, Hát akkor kvázi. azok már valami érdekvonalán történt, nem, Igen, Nikó? Tehát, igen, igen. igen. Én egyébként, Nem meggyőződéses volt igazából, hanem volt a háttérben egy de, érdek. de, De mellette még de meggyőződéses is volt. Igen, szerintem ez mindenképpen benne van a Lipsiknek, vagy akik ebbe a gondolkodói körbe tartoznak, és még nem bírtak ebből kitörni, hogy ők annyira be vannak puszítva, annyira gonosznak tartják akár Orbánt. Tehát, hogyha most mondjuk azt, hogyha mi Hitlerről beszélnénk, bár most az egészet újra kell gondolni lassan, tehát, hogyha mondjuk Hitlerről beszélnénk, aki egyértelműen az egyik főgonosz, hát vele szemben azért megengedettek dolgok, nem? Hogy az ő halálát azért kívánhatjuk, nem? Na, hát a Orbán, meg bárki, aki a jobboldali, meg ilyen prominens személyisége jobboldalnak, vagy a liberálisok szemében azok mind hitlerek, mert a liberális vezetés és ezek annyira beúszították ezt az egész ellenzéki brigádot, hogy ők ezért gondolják, hogy ezek a dolgok, ez így oké, de kurvára nem. Itt hozom be, akkor éppen ugye még a beszélgetés előtt, amikor említettem, hogy a Györe Zoli videóját néztem, és pontosan ezzel a felvezetéssel kezdte meg a Charlie Kirk haláláról, meggyilkolásáról a videóját, hogy elkezdett úgy beszélni Dolfi bácsiról, hogy nem mondta ki a nevét, hanem ugye szépen fölépítette, hogy hát aki végigcsinálta az első világháborút, aztán el akart, ugye nagyon, nagyon vonzódott a festészethez, a művészethez, de nem vették föl a művészeti iskolára, bla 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 bla, tehát elkezdte körülírni, rögtön tudtad, hogy kiről beszél, és aztán ezt azért tudtam, hogy hova fog kiukadni, oda fog kiukadni, hogy a Charlie Kirk haláláról van szó, tehát arról készített videót, hogy ugye vannak emberek, akik a haláláért nem zokogunk, nem kell annyira. Aztán persze elmondja, hogy mennyire sajnálja, de az meg ezzel vezette föl, szóval annyira képmutató, annyira. Hát akkor viszont így át is tudunk térni a másik témára, ugye pont Charlie Kirknek hát ahogy mi beszélgettük ugye egymás között, hogy ez most a merénylete, meggyilkolása, vagy ez inkább egy nyilvános kivégzés volt? Tökéletes nyilvános kivégzés volt. Pont olyan, mint a JFK, tehát a Kennedy gyilkosság. Nagyon sok ember szeme láttára, a kamerák forognak, ezt évtizedek múlva is fogjuk látni, vagy vissza tudjuk nézni ezt a felvételt, ahogy tökéletesen torkon lövik, hogy elhallgattassák képletesen is, és gyakorlatilag is. Örökre. Erről mit mondjunk igazából? Tehát mit lehet mondani egy ilyenről? Hát ez nagyon sok kérdést felvet, nagyon sok különböző irányba el lehet menni, és így sok irányból elemezni. Hát amit a valósok megengednek maguknak, egyébként igen, bár hajlamos lennék egyébként arra is, kezdjük ott, amit a amerikai állam és a szervek mondanak, tehát az a kiinduló pont, hogy az több, mint valószínűleg ez nem igaz. Mint ahogy minden bármilyen állításukra. Amerikában a politikusok akkor mondanak igazat, amikor éppen ellenzékben vannak, akkor nagyon nagy igazságokat tudnak mondani, és amint kormányra kerülnek, mindenki ugyanazt a maraságot mondja és csinálja. Többé-kevésbé. Trump leállította a fegyvereket Ukrajnába? Azóta? Csak kérdem. Nem, csak nem ők fizetik, tehát elvileg az Európai Unió fizeti. Hát ugye azt mondta, hogy ő hajlandó szállítani, hogyha azt az Európai Unió fizeti. Tehát ez volt a deal. Eladni eladnak. Az üzlet az üzlet, tehát igen. Az üzlet. Figyelj, gyerekek, tehát ugyanúgy megy tovább, csak most még egy kis több pénzt keresünk rajtatok is. Na jó, de témánál maradva, tehát jó. Ha csak a tényeket vesszük, Nikó, akkor ugye az van, hogy 2 nap alatt elfogták ezt a 22 éves Tyler Robinsont, akit egyébként, ha minden igaz, és lehet hinni a sajtóértesülésnek, igazából a saját szülei adtak fel. Igen, akik regisztrált republikánusok, ugye,
És Jutai család, az apja az lelkész, meg rendőr, vagy én marsal, tehát egy stabil csávó mondhatni. Ja. Igen, csak ugye elment az egyetemre, a kis Tyler-t beíratták az egyetemre. Ahol fél évig volt egyetemen... állítólag, tehát állítólag onnan is fél év után azért ugye eljött. Tehát, de Jutai Egyetem volt egyébként, nem? Igen, ez Utah állambeli Orem városában található Utah Valley Egyetemen történt ez az egész történet, ahova ő is járt állítólag fél évig. És hát ő rendezett családi háttér, normális szülők, 2 testvére volt még, igazából egy normális középosztálybeli család. És mégis ide jutott egy 22 éves gyerek, hogy nyilvánosan kivégezze. Hát amennyiben az igaz. Amennyiben az igaz. Ahol az osztálytársa elmondja, hogy ő milyennek látta ezt a Tyler-t. Igen, azt mondta, hogy szélsőségesen balos volt már az utóbbi időben. Ő a tipikus Reddit guy. Igen, és a Redditről egyébként, igen. A Redditről, vagy bármilyen social médiáról van, bármilyen, hol a profilja, mert én megnézném, hogy miket tweetelt, vagy írt ki, mint ahogy a Karácsonyi egyik ilyen tömegbehajtós csávónak, ha megnézted az X oldalát, hát ott elég érdekes dolgok voltak. Végig lehetett nézni évekre visszamenőleg, hogy ő valójában ex-muszlim volt és Izrael párti, zárójel bezárva. Tehát azért szeretném látni. Az ilyen? Igen, az ilyen. A magdeburgi gázoló. Úgyhogy... Nem lehet. Ja, az nagyon zavaros volt az a magdeburgi. Ja, tudom. Úgyhogy én ennek a srácnak szeretném látni a tweetjeit, a posztjait, hogyha ő ekkora, hogy mondjam, tehát egy konzervatív családból csomó fotó van ott, ahol ilyen géppuskákkal, ott meg lövész. Édesapja vadászik. Igen. Tehát mégiscsak egy ilyen környezetből jössz. Mitől utálod meg ennyire Charlie Kirköt, aki Charlie Kirk állítólag valami transz barátnője volt ennek a srácnak. Hát, az szép lesz, mert ugye mostanában az iskolai lövöldözéseket bizony nagyon sok esetben transzok csinálták. Erről nem szeretnek beszélni, de ez van. De erről láttunk ilyen felvételeket? Hogy így valami transzot lövöldöz? Na, akkor küld már majd azt át, légy szíves. Oké, át fogom küldeni, hogy valaki így összegyűjtötte, hogy az legutóbbi az iskolai lövöldözésekről van szó, és legutóbbi iskolai lövöldözésekből, nem tudom, így 8-10-et így összeszedett, hogy ezek transzok voltak. Valószínű, hogy ezek mentálisan sérültek. De nem tudom, ezt nekem új, hogy ezek transzok lettek volna, mert hogy mondjam, szóval nem tudom, látom kell a felvételeket. Jó, de én nem is hallottam megtalálom. Ez most jelen pillanatban mondjuk számunkra nem annyira lényeges egyébként. Jó, számunkra most ugye az a lényeges, hogy mi vesz rá egy jó, 22 éves fiút erre a cselekedetre. De most ne ebből induljunk ki, abból induljunk ki, hogy amikor a csávó egy 1 méter 20 centis puskával lőtt elvileg, amikor a tetőről ott a felvétel, hogy lemászik, semmilyen puska nincs nála. Nincs nála puska. És akkor majd ő oda tette az erdőbe, összeszerelte, mert hogyha mondjuk de ez nem szétszerelhető, de mondjuk szétszerelhető volt, és azért nem látszott, mert hátizsákban volt. Azt mondják, hogy azért, mert egy kicsit sántított, amikor még odafele ment. De a térdénél mind a 2 lába behajlik. Egy 1 méter 20 centis puska, ha úgy van eldugva, meg voltak olyan fotók, amikor így jobban nem volt a ruházatát. 1 méter 20 centi elrejtett puska, és amikor lemászott, semmiféle fegyver nem volt nála, de még hogyha azért nem lett volna, mert szét volt szerelve, úgy dugta el, hogy összeszerelte, nem? Lehet, tegyük föl, ledobta a tetőről a puskát, és úgy mászott le. De amikor fut, ott sincs a kezében a fegyver. Erre azt mondták, hogy a Discordon beszélte, ugye erre volt egy beszélgetése valamelyik ismerősével, és ő vele taglalták a drop pointot, hogy hol kell és hogyan kell eldobnia a fegyvert. Ezeket nem hozzák ugye nyilvánosságra ugye ezeket a dolgokat, tehát csak írnak róla, de nem mutatják be ugye ezeket a beszélgetéseket, hanem csak hivatkoznak rájuk. Tehát... Ez mikor írta egyébként? Még ott az akció közben? Tehát ez nem volt előre megbeszélve, figyelj, hanem ez mindenképpen a Discordon kellett megbeszélni, hogy elmegyek.
Elmegyek, lelőm a Charlie-t, aztán majd jelentkezzem, jó? És majd az, hogy akkor hol dugtam el a fegyvert, mert ezt nem tudom. Nikó, azért a mai fiatalok, ugye pláne 22 éves, tehát a Discord az egy eléggé elterjedt kommunikációs csatorna, és nagyon sok mindenki beszél, nagyon sok mindent rajta. Nem csak a játékosok vannak ott, ugye politikai pártok is vannak fel, mint például a Tisza is, ugye? De ez a szobatársa volt. Ez a szobatársa volt, nem? Akinek elküldte. Nem lett volna egyszerűbb ezt megbeszélni személyesen? Hogy de ezt előtte beszélte, ezt a merénylet előtt beszélte ezeket, nem utána, hanem de a szobatársaddal miért a Discordon beszél? Szobatársaddal miért a Discordon beszéled ezeket hát, meg? Most ezt én hadd mondjam meg, hogy ő miért Discordon beszél. Persze lehet Messengeren is, hogy fel is hívhatja, nekem tök mindegy. Állítólag ott kommunikálták ezeket, plusz az is egy elég érdekes dolog, hogy állítólag gravírozta a lövedékeket. Igen. Tehát azért most legyünk őszinték. Catch fascist, az volt a lövedéken. Hát az, mindjárt megnézem, mert kiírtam, ugye, hogy az héfasiszta kapd el, hogy ez igen, a Helldivers 2 nevezetű játékban van egy ilyen beszólás. Ez ott az egyikre, tehát ez egy játékidézet igazából. Az egyik lövedékre a Bella Ciao volt gravírozva. Hát az ugye az ekte tehát az ekte forradalmi nóta, ugye, a régi időkből. Forradalmi Antifa. Igen, ez egy Antifa, az abszolút, igen. Tehát én csak próbálok magamból kiindulni. Tehát, hogy ahhoz, hogy én egy lövedékbe ilyeneket gravírozzak, gyerekek, hát ahhoz, nem tudom, hogy tébolynak kell lenni, de hát ahhoz valami nagyon elszántnak kell legyek, meg ez nem is egy olyan egyszerű dolog. Tehát hogy oldod meg? Bemész egy fegyverboltba, hogy te ne arra jöttök, 3-4 töltényt szeretnék venni, vagy utána elmész egy gravírozóhoz, és megmondod, hogy te figyelj, gravírozzuk már bele ezeket a dolgokat? Hát tehát, nem, figyelj, valami éres szerszámmal hátul a fészerben. Hát egy tölténybe azért szerintem, egy töltényhez eleve nem nyúlsz hozzá úgy, hogy na jó, gyere, majd én belegravírozok. De nyugodtan bele lehet, hát figyelj, most nem tudom, hogy gondolom, egy ilyen, én amivel lőttem még a katonaságnál, az ilyen részborítású magja volt. Tehát abba bele lehet vésni, az egy puha fém, viszonylag puha fém. Hát nem tudom, ezt kicsit ilyen képregényesnek tartom, kicsit olyan, nem tudom, hogy a realitástól elrugaszkodottnak, tehát mint egy filmben, nem? Tehát amikor oda megy a bérgyilkos, és leteszi eléd a töltényt, amire rá van írva a neved. Igen, de mostanában a merényleteknél, tehát ugye a legutóbbi iskolai lövöldözésnél is mindenféle szírszart rápingált a fegyverére a lövöldöző. Ha megvan, emlékezz? Ilyen fehér színnel rápingált mindenféle hülye feliratokat. Nincs meg? Hát ez szerencsére ez nincs meg, de nem tudom, tehát kicsit furcsának tartom ezt. De van még furcsaság egyébként, amiről majd még beszélünk. Jó. Ez ami itt történt. Ennek mi lett az eredménye? Hogy mindenki, tehát hogy a kormányzat, meg az amerikai kormányzat, és a jobb oldal, meg Netanyahuék, azok egyből, a rohadt lipsik. Ugye először, amikor ezt így mondták, ez volt sőt, hát a Netanyahu az már ugye szélsőséges muszlimokról is beszélt. Ja, igen. Igen, és akkor kiderült, hogy hát republikánus családból származott. És akkor viszont gyorsan kiderült, hogy volt egy transz barátnője. Nem tudom, erről a barátnőről, vagy nem tudom most, hogy definiáljuk a nemét, de erről a párjáról, meg a kapcsolatáról így volt bármi, arról láttunk, mutattak bármilyen képeket? Semmit. Egyedül csak a családi hátterét vizsgálták, Nikom, vizsgálták azt, hogy milyen politikai nézetei voltak, hogy juthatott el erre a szélsőséges pontra, a barátaival, meg egy-két ilyennel a kommunikációjáról volt szó, és kb. Úgy ennyi. Tehát semmi komolyabb információmorzsát nem osztottak meg senkivel sehol. Ugye általában egyébként bármi ilyesmiről, bármi. Tehát szeptember 11, ezek az európai
terrortámadásokról is, amit megvizsgáltunk, kiderült, hogy hamis zászlós, és egyáltalán nem az van, ami a hivatalos narratíva, amit ezerrel nyomatnak, az általában nem az a valós. Nem tudom, hogy az apjával volt-e interjú, apjával vagy bárkivel. Semmi, Nikó, semmi. Az apja feldobta, az nem nyilatkozott? Egyedül a Charlie Kirknek a felesége nyilatkozott most a minap, meg hát ugye Trump, ugye benn volt meg volt egy osztálytársa, vagy valaki, aki mondott erről, hogy ő mennyire, ugye? Te mondtad, Geri. Igen, akkor azt láttátok már, hogy ő nyilatkozott erről, hogy ugye osztálytársként az látszódott, hogy ő az igazi Reddit guy. Tehát ő egy vérbalos lesz. De ő ezt visszavonta. Hát, azt a srác visszavonta, ezt a nyilatkozatát. Igen. Tényleg? Bizony. Megfenyegették? Nem tudom, de visszavonta a nyilatkozatát. Ezt írták, hogy először mondta, hogy milyen szélsőséges irányba megy el, és hogy mennyire gyalázza a Charlie Kirköt és társait, és utána ezt visszavonta, ezt a nyilatkozatát a srác. És vissza kellett vonnia, mert megfenyegették ezek szerint. Kösz. Szép. Érdekes dolog. Körülbelül ugyanannyira érdekes dolog, ugye, mint az a Charlie Kirk mellett álló baseball sapkás fiatalember, amiről a videót láthattuk, ugye. Aki a kézjeleket adja meg a másikat. Aki a kézjeleket, igen. Az is rendkívül gyanús, tényleg. Ezt hogy értelmezzük? Igen, de és mindezt úgy, hogy egyébként ott áll a célpont mögött, tehát benne lehetett volna szórásba, tehát nekem is először, tehát hogy mondjam, mindenféleképp érdekes, meg gyanús, de ugyanakkor azért Nikó 2 méter körülbelül. Tehát ha a videót megnézed, körülbelül 2 méterre állt mellette, és mögötte. 2 méter. Csak egy szempontból nem stimmel az elmélet, ugye, hogy onnan lőtt, mert szemből lőtte át a nyakát, az látszik a videó felvételen. That's right. Itt az a kérdés, hogy vajon ez a fiatalember, ez kinek adott kézjelzéseket. Tehát ugye azt tudjuk, hogy a Charlie Kirkre ugye civilek vigyáztak. Tehát ugye tudjuk, hogy volt ő neki is ugye stábja azért, meg voltak beépített rendőrök is, ennyi volt a hír. Csak a stáb, a Trump esetében Lehet videó közben dohányozni? Nyugodtan gyújts rá. Nyugodtan. Csak a Trump esetében is, meg itt is, a tetőt azt nem vizsgálják át. Tehát a szembelévő, vagy olyan tetőről, ahonnan gyönyörűen belőhető az ember, azt nem nézik. Ez hogy lehet? Nem tudom, hogy számolsz-e ezzel a lehetőséggel, Geri. Tehát Amerikában? Bocsánat. A Charlie Kirk, már akkor csak térjünk egy kicsit át azokra a részekre, amiket biztosabban tudhatunk. A csávó egyébként ugye nekem szimpi volt, mint jobboldali, meg ilyen tökre ilyen migrációellenes, meg életkríze, de aztán amikor jött az október 7 és jobban belástam magam ebbe a palesztin helyzetbe, akkor ez a nagyon elvakult Izrael pártiság, ez azért mindenféleképpen visszavett a szimpátiából részemről. De úgy azért én hallottam itt-ott egy-két olyan érdekes gondolatot, mint a kérdéseket vetett volna föl. De nem néztem nagyon tovább, nem foglalkoztam vele, de most ugye ennek a kapcsán hát elég sok mindent mondott ő, és kérdést tett föl, egyre erősebb kérdéseket, hogy de ezt egyébként már 23. október 12-én a Patrick Bet Davidnek a műsorában, vagy Valuetainment, azt hiszem még a podcastjének ennek a csávónak a neve, annak is elég nagy követőtábora van. Igen, a Valuetainment. És már ott feszegette, hogy lehet az, hogy 6 órán nem történt semmi. Úgyhogy ő volt ott, mindenki, ezt így mondta, mindenki, 18-19 éves gyerekek képfegyvere járnak, az egész ország egy IDF. És hogy meg a megfigyelő rendszer, meg elvileg pár percen belül bármi történik, azt reakcióidő az ennyi, pár perc alatt már jönnek a pacsok meg a merkavák. Hogy lehetett az, hogy 6 órán át élő egyenes adásba közvetítették, ahogy zsidókat ölnek. És azt is kimondta már ebben a műsorban, hogy akkor úgy tűnik, hogy erre kaptak mandátumot, Netanyahuék, hogy etnikailag megtisztítsák Gázát. Ezt már akkor kimondta. Kellett csinálni egy durva akciót, egy olyan Gleivitzet, ami nagyon durva. A Gleivic az egy röhelyesen szar produktum volt, azt a Dolfi bácsiék nem nagyon adtak a látszatra, de egy ilyen, mint a 9-11...
azt is elmondta már akkor, hogy az egész ország október 7 előtt egy polgárháború szélén állt. És, Aha. és hogy, mert hogy ott a nagy demokráciát azt éppen ilyen, hát ezt talán nem így pontosan, most nem tudom szó szerint idézni, de hogy Netanyahu, amikor megformálta ezt az igazságügyi reformot, ott átvitték, tehát az azt jelenti, hogy a legfelsőbb bíróság, a kúria, aki felülbírálhatta addig a parlament, a Knessetnek a döntéseit, az már ne tehetse, és ők nevezhessék ki a legfelsőbb bírákat. És kész Úgyhogy már akkor is érdekes dolgokat mondott, aztán persze mindig abszolút Izrael-párti, ezt így mindig nagyon erősen kijelentette, és a Tucker Carlsonnal is, a Dave Smith-szel is, a Candace Owens-szel is, a Megyn Kellyvel is beszél, mert Megyn Kellyvel még egy hónappal ezelőtt arról beszéltek, hogy milyen támadások érik őket, hogyha csak egy kicsit eltérnek a hivatalos narratívától, egyből már antiszemitázzák őket, hogy ezt ő mondja, hogy a Times of Israelbe azt kérdezik, hogy Charlie, hát te mit csinálsz a Times of Israelben? És hogy úgy tűnt, az a fajta fölháborodás volt, hogy de az egy kicsit félelemmel teli. És ezt egy bizonyos Harrison H. Smith, az Infowars-nak, az American Journal műsorának a vezetője, aki azt hiszem korábban a Washington Postnál dolgozott, ő erről beszélt is egy videóban, akkor egy hónappal ezelőtt, hogy azt látta rajtuk, hogy félnek. A Megyn Kelly arról beszélt, hogy egyre inkább hívogatják, gyere Izraelbe, gyere nézd meg Izraelt. És kérdezte is a Marjorie Taylor Greene-t, aki azon amerikai politikusok egyik, kevés amerikai politikusok egyike, aki kiáll az igazságért ebben a kérdésben, a palesztin-izrael kérdésben. És kérdezte Marjorie Taylor Greene-t, hogy mi történik ott pontosan ott, amikor Izraelbe visznek, mert ugye egyébként minden új embert, aki a kongresszusba bekerül, azt mind az épek meghívja, gyere Izraelbe túrára, és mondja, hogy hívnak, mi történik ott, meg hogy hívnak, de hát nekem családom van, meg itt a műsor, meg minden, szóval nem megyek. És én éreztem rajta, hogy nem megyek, tehát hogy ezek csak ilyen kifogások ezek, hogy nekem családom van, meg sok a műsorom, tehát hogy parázottam a Megyn Kelly is, és ugyanez a Harrison H. Smith akkor kiírta az X-re, azóta is ott van ez a poszt augusztus 10-e, 20-a magasságában, hogy egy Charlie Kirkhöz közel álló személy, azt mondta, akit nem akar megnevezni, azt mondta neki, Charlie azért nem mer szembefordulni Izraellel, mert fél, hogy megölik. Igen. Megkövetkezett. Megtörtént. Tehát megtörtént, az eset megtörtént. És bocsánat, és ott egy posztoló, egy kommentelő, azt kommentálta, így, akkor, hogy, igen, hogy valószínűleg egy ilyen eseményen fog megtörténni, és valami szerencsétlen flótást fognak bűnbaknak. Szóval, ott lesz egy Oswald, és arról nem beszéltünk, hogy a fegyveren a fotót, amit mutogatnak a fegyverről, azon a távcső fordítva van felszerelve. Ne. És rosszul, tehát rosszul van rögzítve, tehát valami fegyverszakértő mondta, hogy az a távcső fordítva van. Ne. De. És értitek azt, hogy egy lövéssel, elvileg egy transzaktivista, egy lövéssel, egy tűpontos lövés, jó, lehet, hogy a fejét akarta, és azért lett torok, nem tudom, de hogy a Trumpra, az elnökre, arra vagy elnök jelöltre, hát hogyha valahol profit kéne küldeni, akkor az oda az. Ott is valami szerencsétlent. Hagyjuk már. Ez az egész. Neki a füle lett előbe, ha jól emlékszem, ugye Nikó? A fülének a széle. Igen. Ami aztán ugye, amikor levették a kötést, nagyon nem látszódott nyoma. Ja. És ott volt az a felvétel, amikor oldalról látod az egészet, és hát eléggé megrendezettnek tűnik az is, és McGregor ezredes is azt mondta, hogy hát még ott se tudjuk, hogy ez ki volt, meg hogy volt, nem tudjuk a pontos részleteket. Ő is nagyjából ezeket hozta föl, hogy szép lassan kezdett Izrael ellen fordulni. Charlie Kirknek akkora volt a befolyása, hogy amikor a Trump nyert, megköszönte a Charlie-nak, hogy ez részben az ő sikere. Tehát, ő nagyon nagy háttérország volt a Trumpnak, tehát ugye ez... Igen, a fiatalokat szállította. Igen, ez egy nyílt dolog, ugye, hogy egyetemről egyetemre járt,
és szépen kezdte el a fiataloknak ugye felnyitni a szemét, ugye az elhíresült vitaműsoraival, ugye, amikor ugye nekiállt vitatkozni ugye nyíltan ott a fiatalokkal, és bárki kérdezhetett tőle bármit, próbált ugye érvekkel felszólalni, meg válaszolni, kisebb-nagyobb sikerrel ugye persze, de hogy ez egy eléggé híres volt erről, és hatalmas nagy tábora volt, tehát sok mindenkinek szúrhatta a szemét, azt hozzáteszem. Tehát, hát igen, mert állandóan hülyét csinált belőlük, mert természetesen mindig jöttek ugye a transz hülyeségeikkel, a woke hülyeségeikkel, igen, a woke ideológiával, és természetesen tűpontosan rámutatott a hülyeségeikre, és hát legyalulta őket. Én nem láttam olyan felvételt, de küldjetek be, hogyha tudtok olyat, ahol belőle csinált hülyét a woke idióta. Nem nagyon találsz ilyet. Én ilyet nem láttam. De volt egy-két olyan, amikor Izraellel kapcsolatban kérdezték, és így semmiféle értelmes választ nem adott, hanem ez ilyen antiszemita. Jó, de az csak Izrael, de az csak egy dolog. Na, de az Izrael mellett még 826 téma van, tehát hogy az csak egy szegmens. Amellett még van 25 másik téma, Nikó, amiben viszont nem. Jó, csak azt mondtad, hogy mondjak olyat, amikor olyan sajnos. És azért nem is néztem én egy jó darabig, mert ott úgy láttam, hogy ott azért nem annyira erős, nem olyan stabil az érrendszer, és így mondom, akkor nem is érdemes annyira hallgatni. De egyébként abszolút a párbeszédben hitt, és főleg amikor ilyen Magyar Péterek, meg ez az egész liberális hozzáállás, hogy ne is beszélgessél vele, tudjátok, ilyen tüntetés, nehogy beszélgessél az jobboldali, hát magyar zászlóval menetel, hát ő jobboldali, ő nemzeti. Egyébként nagyon nagy veszteség a világnak, egyébként Charlie Kirk, azt kell, hogy mondjam, én most így poszthumusz kedveltem meg igazán. Hát a konzervatív világnak biztos, hogy nagy veszteség. Meg ugye jönnek a félidős választások a Trumpéknak, és kiesett a Charlie Kirk. Hát. Lehet, hogy ez pont erősíteni fogja őket. Tudod jó, hogy amikor van egy merénylet, amikor történik egy ilyen dolog, az mindig csak megerősíti őket. Hiszen, hogyha a másik fél, vagy most nevezzük, hogy egy másik fél követte el, akkor ugye ez eléggé rossz fényt vett rájuk, és így sokkal jobban megerősíti a Trumpékat. Tehát plusz ugye ott van a felesége, aki hát nagy nehezen a végén nyilatkozott, hát könnyeivel küszködve. Hát most gondoljátok el, hogy ott hagyta a gyerekeket, a feleségét, maga mögött hagyta ezt az egészet, és tehát ha ez nem egy ilyen segélykiáltás, akkor mi, gyerekek? Hát szóval, és akkor vegyük azt, hogy ez hogy csapódott le az embereknél. Hát mind a jobb oldalon, mint a bal oldalon. Ünnepeltek. Tehát hogy lehet ilyet csinálni, gyerekek, hogy ezt te ünnepled? Ennek hál' Istennek az ugye meg is lettek a következményei, lehet olvasni a neten jobbra-balra, hogy azon emberek, akik ezt üdvözölték, és éjjenezték és egyetértettek vele, hogy ezeket hogy rúgják ki a cégektől, hogyan szüntetik meg a megbízásukat, és ez a társadalmi rétegnek a teljes színes skáláján mozog, tehát van itt például a DC Comicsnak az egyik képregény alkotója, ő is elkezdte ezt éljenezni, és ki is rúgta a DC Comics. Mert megmondta, hogy ne haragudj, hát ezt így nem lehet. És ennek van egy itthoni vetülete is, ugye, van bizony. Amikor részint ugye a Charlie Kirk halálát ugye elkezdik felhasználni, de ugye ennél szörnyebb, amikor ugye most volt a Lázár János, hát azt kastélynak nevezik, de ezt már rengetegszer megbeszéltük, hogy ezek nem kastélyok, meg nem ilyen dolgok, hanem inkább ilyen kúriáknak hasonlító. Igen, az kúria. Inkább kúriához hasonlító történet, hogy ott volt megint egy összejövetel, ahol a Márki-Zay Péter is ott volt, meg ugye hát ugye tisztás aktivisták, és elkezdtek aszfalt rajzolni. És amikor az aszfaltrajzon azt látod, hogy LJ egyenlő Charlie Kirk, akkor ez szerinted ez most humoros, vicces, jópofa, vagy inkább vérlázító kategória?
Ez veszedelmes. Mert ugye ott volt mellette az is, hogy könyörgöm, akasszuk fel. Hát igen, azt próbálták elvenni az élet ugye valahol Európában idézetnek, Hát, ugye? attól még ugyanazt jelenti. És akkor ehhez hozzácsatolták ugye Majkának a koncertbéli fejbelövős imitációját. Tehát, hogy gyerekek, tehát, hogy ez jó vért, vagy rossz vért szül? Tehát, hogy eleve felhasználni ezt a halált, ugye mondjuk egy politikai kommunikációban, amit hát mondjuk meg fogsz tenni, ugye persze, mert egy politikai résztvevő, de ennek az olvasata és a magyarázata és a felhasználása, az ilyetén lecsapódás a gyerekek. Tehát, hogy ezt ti hogy látjátok? Tehát elmegyünk egy ilyen aszfaltrajz mellett, meg? Figyelj, nemzetközi helyzet fokozódik. Ez sajnos... De ezzel kezdtük. Sajnos a balosok annyira be vannak uszítva, hogy általában nem csak itt, hanem világszerte, és már sokkal jobban be vannak uszítva, egy sokkal gonoszabb ellenségkép van, akik felfestve, és ezért úgy gondolják, hogy ez elfogadható. Ez ijesztő is egy kicsit, meg... Ez nem fog radikalizálni, Nikó, szerinted? Hát amikor Márki-Zay lámpavasakról beszélt, meg hogy is fogalmazott nemrég. A Márki-Zay is beszélt lámpavasakról? Hát hogyne. És most nemrég, nem is tudom, mit mondott a fideszesekre, hogy kretének, vagy valami. Szóval ezt a Márki-Zayt de én úgy vagyok ezekkel az emberekkel, hogy ezeket én nem lámpavassal, hanem úgy felpofoznám, vagy valami nyilvános megszégyenítés, hogy egy kalodába ki van kötve, és akkor sorba lehet állni, és akkor mindenki rátúrházhat egy óriásit. Hogy Nem, ilyet nem mondunk, Nikó. Nikó, hát, de ez csak egy szimpla gyűlölet. Most ahhoz a lámpavashoz képest szerintem, ez egy sokkal humánusabb dolog. Azért a lámpavas azért az erős. Tessék, már is radikalizálódtunk. De nem is azért, hogy simán lekreténeznek, Nikó, most az egy dolog. Mondhatsz bántót ugye a másikról. De amikor a másik életének elvételének egyik módját hozott fel, és azt mondod, hogy hát tényleg könyörgöm, akasszuk le, vagy lámpavas, azért az már szerintem átlép egy bizonyos határon. De miért az nem lép át egy bizonyos határon, amikor mondjuk a vakcinákról volt szó, és ugye az EU nem hozta a Pfizer-t, amikor még azt hittük, hogy ez egy jó dolog, és a 1,5 millió Pfizerre Karácsony Gergely bejelentkezett, hogy majd hogy a kormánynak nem kell, és inkább a drága kínait veszi meg, csak hogy keresse rajta, de ugye közben benne, hogy a mi életünkkel szórakozik a profitjáért. Ez egy olyan, és hogyha az ember vette a fáradtságot, és megnézte, hogy mit mond a Fidesz azt mondta, a kormány azt mondta, hogy ez az Európai Unió botránya, hogy nem szállítja. Tehát az, amire Karácsony Gergely bejelentkezett, hogy ez januárban volt, az decemberre volt ígérve. Mert hogy az ember beütötte a kulcsszavakat angolul, akkor a nemzetközi sajtó tele volt azzal, hogy ez az EU botránya. Tehát a Fidesznek volt igaza. Tehát a telexesek, meg az összes ilyen, akik nem vették volna a fáradtságot, hogy ennek utána járjanak, hát azt erősen kétlem, akik szándékosan hazudtak. És hazudtak olyanokkal rágalmaznak meg minket, hogy mi az emberek életével szórakozunk a profitjukért. Ez az a fajta retorika és propaganda és hazugságcunami, ami nagyjából, aminek a következménye lesz mindaz, amit a balosokon láthatunk. Értitek? Tehát az ugyanolyan durva, mint hogyha nagyjából azt mondanák, hogy akasszuk fel, csak ők ezt mondatják ki a közönségükkel, de amikor ilyen hazugságokat állítanak, ilyen otromba, gyalázatos, aljas hazugságokat, azzal pontosan ezt érik el. Ez nem egy gyűlöletkampány egyébként, tehát hogyha ezt bárhonnan nézed, bármelyik szemszögből, ezt nem tudod szépíteni. Nem. Tehát amikor ilyen szintű dolgokat csinálsz, ez már tényleg egy gyűlöletkampány. Én nem azt mondom, hogy a jobb oldal mindig igazat mond, de hogy sokkal több igazság van a mondandójában, úgy általában, mert ilyen otromba undorító dolgokat, hogyha nem szoktak. Tehát ha lecsekkolja mindig az ember, hogy ténylegesen mit mond, ki mit mondott, és hogy azokat az állításokat, hogy azok igazak vagy nem, az a helyzet, hogy a jobb oldal az sokkal közelebb áll az igazsághoz, mint a balos.
Figyeljetek, záró kérdést feltenném nektek, hogy mindezt egybevéve szerintetek lehet egyébként normális kommunikáció, vagy lesz-e normális, megvárom, lesz-e normális párbeszéd vagy kommunikáció mondjuk a választásokig? Szerintetek? Elképzelhető, hogy lesz normális sztori, vagy pedig az lesz, hogy mindenki mondja a magáét, miniszterelnöki vita biztos, hogy nem lesz, tehát az holciher, vagy pedig mindenki mondja magáét, és akkor a végén az emberek majd eldöntik, hogy kinek hisznek. Nem, durvulni fog, nagyon-nagyon durvulni fog a kampány. Nyilván be vannak készítve anyagok mindkét oldalról, ilyen-olyan felvételek, hanganyagok, amiket majd a végén fognak eldurrantani. És bárki is nyeri, itt nem lesz nyugalom. Ez biztos. Az a baj, tehát semmiféle normális párbeszéd nem lesz. Nem tudom, mi kell történjen ahhoz, hogy ez most a jó és a rossz harca az örök, sajnos, nem tudom, mikor jön elég. És most nem azt akarom mondani, hogy abszolút jó oldal mi vagyunk, és az abszolút rossz az izétet, de minden egyes kérdésben ott van a jó meg a rossz, és ez különböző arányokban. De amikor érted, amikor ebben volt amikor Magyar Pétert megválasztották a európai parlamenti képviselőknek a választása, vagy mi az a... Azt nem akarta elvállalni, ugye? Nem őt választották. Várjál. Tehát amit ott a Deutsch leművelt, hogy kiáll, és akkor ezt ismétek, hogy Brüsszel soros guruló dollár, nem akartam elhinni meg a csávót, hogy ez képes, és mi... Na mindegy. Szóval mind a két oldalon azért van a hely, de a fejlődés, de azért tényleg mi itt a jobb oldalon mégiscsak sokkal toleránsabbak vagyunk, én úgy gondolom, meg nyitottabbak a párbeszédre az ellenzékre. Hát azt látjuk, nem áll szóba magával se, Magyar Petike mindent letagad, amit egy perccel korábban mondott. A Torockaival, amit ott leművelt, a Facebookon ugatja, ahol le van tiltva a Torockai, és nem is tud válaszolni, és oda megy, akkor meg ott... Szóval tényleg én a Torockai nagyon irigylem a türelmére, mert én úgy, ahogy van, fogtam volna, így a lábánál fogva rántottam volna le arról a színpadról. Meg amikor ott a templomból jövő embereket ott fikázza, ez a utolsó kis senkiházi. Finoman. Hát úgyhogy nem, a kérdésedre válaszolva, mi nem lesz semmi. Igen, nem lesz értelmes vita, nagyon, nagyon úgy néz ki. Kizár dolog. Hogy ez kizár dolog. De nem baj, viszont... Aki az ellenzékből vagy a baloldalon, bármilyen kis az értelemnek valami kis szikrája van benne, az már jobboldali lesz. Hát csak meg kell győzni ezeket igazából, tehát észérvekkel, vagy normális dolgokkal talán. Vagy pedig harmadik alternatív utas. Hát igen, az még egyébként elképzelhető, nem, hogy talán van egy olyan réteg, aki, most nem mondom azt, hogy feltétlenül a bizonytalanok rétege, hanem inkább az, aki kicsit kiábrándult ugye ebből is, abból is, és azt mondja, hogy hát nem feltétlenül tudom ezeknek sem elhinni, azoknak sem elhinni, ide nem fordulok, mert ez túlságosan szélsőséges, tehát hogy elképzelhető, sőt, hát nagyon valószínű, hogy van egy ilyen nagyon komoly réteg, aki talán még nem talált gazdára. A kritikus gondolkodó réteg, és nekik fogjuk javasolni ezt a harmadik alternatívát. Harmadik, negyedik, nyolcadik alternatívát. Harmadik alternatív utas. Tehát nem tudom, én bízok benne egyébként, sőt, hát ugye rengeteget beszélgetek én is ismerősökkel, és nagyon sokan vannak így ezzel egyébként, hogy látják, hogy ugye ami eddig volt, az nem jó. Részben jó, de nem jó, tehát vannak nagyon komoly bajok. Váltani kéne, de aki váltani szeretne, hát arra ránéz, és azt mondja, hogy ne haragudj, de csak ezek ne. Az katasztrófa. Tehát csak ezt ne, mert ez katasztrófa. Tehát bár hozzáteszem, hogy én szerintem ez is egy borzasztó nagy hiba náluk, hogy nekik van egy borzasztó nagy felelősség és teher a vállukon,
mint ugye most per momenten ugye a nagy rendszerváltó feltörekvő párt, hogy ilyen hibákat így vétenek, hogy ez így kommunikálnak, hogy ilyeneket csinálnak, tehát hogy ez oké, hogy nem értenek hozzá, mert nem politikusoknak születtek, de akkor is hol van a józan paraszti ész, ami azt mondatja, hogy figyelj, ezt nem csinálom. De figyelj, a ma kikerült Tarzoltános hanganyag, ami ugye nagyjából összefoglalva arról szól, hogy teljesen be kell tagozódni az Európai Unióba. De ők be is tagozódtak már. Tehát a hangfelvétel ugye az arról szólt, Geri, így van. hogy ők nagyon egyetértenek, nagyon megtalálták a közös hangot, mint Nem az fognak... Oviban beszoktatták őket, ugye, mert ezt kérdezte a... Igen, de nem is fogják vitatni. Semmit nem fognak vitatni, mindent elfogadnak, amit ránk fognak erőltetni, összecsapott bokával, javol, Ursula, javol. Na jó, srácok, ezt már azt mondom, hogy beszéljük meg egy következő adásba. Jó, rendben. Mert ez így is már hosszúra sikeredett. Meg azt is, hogy Trumpnak lehet, hogy stroke-ja volt. Hogy ezért tűnt el néhány napra, arra gondolsz? A Charlie Kirkös fehérházas videó az eléggé AI-nak tűnik, és amikor szeptember 11-én ott volt, ott ültek a feleségével, a First Lady-vel, és hallgatták a megemlékezést, kicsit le van fityedve az egyik oldalra. Tényleg? Aha. Na hát ezeket majd megnézzük és megvitatjuk, jó? Mert jó, ez már külön történet. Ez meg reméljük, hogy tetszik az embereknek, és majd belájkolják, meg bekövetnek minket, meg hallgatnak minket. Titeket néznek is. Ígérem, majd nem sokára szerzek én is egy videókamerát, bár én nem vagyok ilyen szép látvány, mint ti. Küldjetek pénzt, hogy az nem nagy lehessen kamerája. Részint nem vagyok szemüveges se, úgyhogy már csak ennyi, de a hasonló hajat én is tudok majd produkálni, ha arról van szó. A következőre. De nem baj, most ez ennyi volt, aztán majd a következőt nem tudom mikor, megpróbáljunk ilyen. Azt mondom, hogy olyan sűrű jönnek ki dolgok, amikre reagálnunk kéne, és olyan szinten naponta változnak ezek a dolgok, hogy nem tudom, hogy ezt hogy lenne érdemes, hogy lehet érdemes csinálni. Majd, akkor ha összegyűlik annyi, hogy egy fél órát már tudunk belőle gyúrni, akkor hajrá, essünk neki. Jó van, akkor ezt tekintsek ígéretnek. Akár 2-3 naponta is meg tudjuk csinálni, ha lesz téma. Hát a téma az szerintem minden napon. Téma az minden napon szerintem, tehát annyit biztosítanak számunkra, hogy tényleg, mint hogy a saját csoportunkban is, ugye, tehát akár fél naponként vagy naponként lehet írkálni. És ha épp nincs téma, akkor zenés táncos műsorra fogjuk szórakoztatni. Ó, igen. De az lesz szigorúan 18 pluszos műsorban. Na mindegy, köszönöm szépen ezt a beszélgetést, és akkor majd jelentkezünk a következő adással. Sziasztok! Rendben. Szorvos népünk! Győzni fog! Sziasztok! Sziasztok.